A Pécsi Tudományegyetem botanikus kertje meglehetősen hosszú fejlődésen ment keresztül. Talán onnan kezdeném, hogy az 1930-as években kezdődött itt el egy olyan jellegű munka, ami előkészítette a kert kialakítását. Ez a terület alapvetően a Mecsek déli lejtőjén fekszik, és egykori természetes erdők zónájában található. Kialakult rajta egy olyan speciális regionális klíma, ami melegebb nyarakat, változóan hűvös teleket és közepes mennyiségű csapadékot eredményezett, ugyanakkor a kertben megtalálhatóak bizonyos épületek és létesítmények is, amelyek még tovább módosítják ezt a természetföldrajzi helyzetet. Ennek megfelelően a kertnek van egy sajátságos mikroklímája, ami megalapozza, illetve keretezi azokat a lehetőségeket, amelyek a növények telepítésénél és fenntartásánál fontosak lesznek. A 30-as években tehát elindult az első telepítés, elsősorban fákat ültettek, nagytermetű fákat, és talán az lehetett a cél, ahogyan az irodalmi forrásokból ez kitűnik, hogy egy kellemes hangulatú parkot teremtsenek. Az akkori telepítők talán már tovább is gondolták az eseményeket, és nem is akartak itt megállni, mert folytatódott a nem fásszárúaknak a telepítésével, egészen az 50-es évek elejéig, amikor is a botanikus kertben hivatalosan is megtörtént az avatás. Innentől kezdve aztán felgyorsultak az események, és további fejlesztések vették kezdetét. Az 50-es és a 60-as években főleg az infrastrukturális beruházásokat valósították meg, tehát megépültek az üvegházak, megépültek a sziklakertek, és azok a komolyabb építési munkálatokkal járó létesítmények, mint például a kerti tó is. Majd ezt követően a szociális létesítmények és a kiszolgáló létesítmények kerültek sorra, és utána következett a növényanyag lényeges fejlesztése. Ezzel kapcsolatban érdemes elmondani, hogy az akkori egyetem, intézmény, a tanárképző főiskola már sokrétű oktatási és kutatási tevékenységet folytatott, és a fejlesztések ezeknek a kiszolgálása irányába is elindult. Tehát például létrehoztak úgynevezett taxonómiai gyűjteményeket, amelyek a főiskolás hallgatók oktatását segítették, és létrehoztak az alkalmazott kutatásokhoz szükséges növényeknek a telepítését. Ezek elsősorban ipari és mezőgazdasági jellegű növények voltak akkor, ami a főiskolának a kutatási profilját jelentette. Aztán azóta még történt néhány lényeges esemény, amelyek tovább vezettek az őshonos és az idegenhonos növényeknek, növényközösségeknek és gyűjteményeknek a kialakításához. Ebből kettőt emelnék ki, ami Pécset különösen egyedülállóvá és országos szinten is kuriózummá teszi. Az egyik ilyen a szabadföldi gyűjteményekhez tartozik, ez a mediterrán sziklakert. A mediterrán sziklakertről azt érdemes tudni, hogy a tervezését és a létesítését hosszú idő alatt tudták csak megtenni. Körülbelül 10 évig épült, még több ideig történt a növények betelepítése, illetve kiválogatása. De megérte a munka, mert ez lett a botanikus kert egyik legkomolyabb és legegyedibb része. A másik létesítmény, amit szeretnék kiemelni, az a kaktusz és szukkulens gyűjteményt foglalja magába. Ez a kisebb üvegház területén található, de azért nagyon fontos, mert itt növény ritkaságok is elhelyezésre kerültek. Napjainkban a botanikus kert a sokirányú és sokrétű fejlesztés következtében és az egykori és mai vezetők felelősségteljes és szakmai támogatása mellett egy multifunkcionális egységét alkotja az egyetemnek. Ez azt jelenti, hogy folyik itt a kertfenntartási tevékenységen kívül oktatási támogatás, kutatási támogatás, és a botanikus kert nyitott a társadalmi és szociális kapcsolatok irányába is. Évről évre rengeteg látogatót látnak vendégül, növénykiállítások és növénybemutatók színesítik a programot. A gyűjtemények fenntartásának a körülményei kapcsán mindenképpen figyelembe kell venni a helyi és regionális adottságokat, a növények igényeit, és ez a növénygyűjtemény akkor tud tartósan és hosszú távon megmaradni, hogyha a környezeti igényeit és az ökológiai feltételeket is folyamatosan figyelembe vesszük.